Én is városlakó voltam, egyetemi végzettséggel, irodai munkás. Amikor én falura költöztem, akkor szembesültem először azzal, hogy mindazt a tudást, amit tudták nagyanyáink, még nagymamám tudta, és az ő elődei mind tudták, azokat meg kéne tanítani a gyerekeknek, hogy hogyan kell magot vetni, stb. És ezt a tudást most még van idő megtanulni. Tehát egy kicsit elfelejtettük, egy kicsit kimaradt a mindennapjainkból, talán egy generáció kiesett, de létfontosságú, és még van egy esély adva nekünk, hogy ezt megtanuljuk. A Jóisten is azt mondta, hogy megteremti ezt a föld összes lényét azért, hogy az embert szolgálják, és talán az embert azért teremtette oda, hogy vigyázzon ezekre a teremtményekre, a növényekre és az állatokra. Megmaradás szintén nem csak emberileg, de mind nemzet is meg kell maradjunk. Tehát nekünk ez nagyon fontos, hogy őrizzük meg ezt a szép anyanyelvünket, és adjuk át ezt a magyar szellemiséget a gyermekeinknek és az utódoknak. És vonjuk nagyon szorosra a szálakat az anyaországi magyarokkal, és a határon túli magyarokkal, a Kárpát-medence összes magyarjával, és az egyformán gondolkodókkal, hogy érezzük azt az erőt, mert erősít. Hogy látod a magyarországi magyar fiatalokat innen Erdélyben? Ez egy nagyon érdekes kérdés, mert úgy gondolom, hogy Magyarországnak van, és a magyarságnak van egy összetett együttes kormája, ami a jelenlegi helyzet, azt mi okoztuk saját magunknak, viszont most van a lehetőség arra, hogy fölismerjük, hogy elindult a tök a lejtőn, és valahogyan meg kellene ezt állítani. És azt látom, hogy ez a helyzet most, amiben vagyunk, ez a disznók vájúja, illetve hát a magyarországi fiatalok azok teljesen, de itt is hasonlóképpen szivárog át a mentalitás. És hogyha az ember fölismeri azt, hogy ott van a disznók vájújánál, akkor fölismeri azt is, hogy innen már csak fölfelé vezet az út. Illetve fölismeri azt, hogy itt a lehetőség, hogy jobbá tegyük önmagunkat, nemzetünket, és ezáltal a világot gyógyítsuk, ami a magyarság eredeti hivatása szerintem. Számomra nagyon fontos a természet szentsége és a kerteknek a szakralitása. Szentírás tanúsága szerint az ember pár a paradicsomi létállapotban egy kert környezetében élt. Tehát a szakralitás kötődik a kerthez, nem is kicsit, talán onnan származik, abból ered, és a valódi tündérkertek, csodakertek fölélesztik az emberben ennek az őskertnek, az elvesztett paradicsomkertnek a szentségét. Számomra nagyon fontos, hogy a kertek szentségét, a tájak szakralitását újra előtérbe hozzuk, ezért bármikor, mikor Emese meghív ide a csodakertbe, én lelkesen jelentkezem, hiszen Emese egy olyan csodálatos példával jár előttünk itt Székelyföldön, amelyik ennek a tündérkerti létnek, ennek a kertszakralitásnak egy nagyon-nagyon fontos eleme, állomása. Pannonhalmáról érkeztünk a családommal, a kicsi gyerekeket láthatjátok szandálban rohangálni, most már fülig sárosan. Ők azok, akikkel a gazdaságot visszük. Én korábban dolgoztam államnak, dolgoztam egyháznak, megmondom őszintén, nem tudom, hogy melyik nagyobb multi. És amikor úgy jött az élet, akkor 2018-ban úgy gondoltuk, hogy nem szegődünk el tovább máshova, hanem hadd tegyük már végre a magunk dolgát, és hadd legyünk a magunk urai. És hát toltuk eleget mások szekerét, és legalább egy piciket, aligát hadd rakjunk magunknak össze. Az egyik kedvenc filmem az Őslakó című film. Ott a vége felé van egy nagyon érdekes gondolatcsere, egy mondat, ami úgy hangzik, hogy furcsa, hogy milyen gyakran előzik meg
a művészetek az új tudományos koncepciókat. Ez azt akarja az én olvasatomban, hogy a művészeknek vannak olyan képességeik, amik túlmutatnak a mi számunkra érzékelhető világon. És olyan dolgokat jelenítenek meg számunkra festményekben, szobrászatban, költészetben és egyéb művészeti ágakban, amelyek előremutatnak számunkra. És a tudomány is utoléri ezt néhány évtized vagy évszázad alatt, és visszatekint, és csodálkozza és gyönyörködve tekint ezekre az alkotásokra, mert nem csak szépek, hanem irányt is mutatnak a jövőbe. Na most hátra fogunk sétálni a kertben, és megmutatom, hogy milyen gyógynövények vannak a kertben. És Emese egy vendégemként ismertem meg. Nagyon összefonódott az életünk, a kapcsolatunk, és egyszer csak föltett egy ilyen kérdést, hogy mi lenne, hogyha eljönnék ide is, segítenék itt is az embereken. Persze, igennel válaszoltam, és nagyon hálás vagyok, hogy itt lehetek, mert ezek az energiák, ezek csodálatosak. A citromfűnek nagyon sok jelentőséget tulajdonítok, ezért gondoltam, hogy megállunk egy pillanatra. Az a citromfű, hogyha azt is megsimogatják, akkor érezni fogják a citromillatot, ami ráragad a tenyerükre. És mivel, hogy egy nagyon stresszes világban élünk, és állandóan idegesek vagyunk, és minden idegeskedünk, ezért nagyon sokszor az emésztésünk és a szív és érrendszerünk rámegy erre a mindennapi stresszre. Nagyon soknak gyomorpanaszaik vannak, és nagyon soknak meg szívpanaszaik vannak. Éppen ezért citromfüvet érdemes inni minden nap, nincsen mellékhatása, de hogyha minden nap nem is fogyasztanak, akkor legalább egy héten egyszer fogyasztanak citromfűteját. Pár évvel ezelőtt jártál, sőt, hát körülbelül 2 éve nálunk. Hát azóta a világ felfordult körülöttünk, és nagyon örülök neki, hogy nálunk ez nem következett be. És hogy az, amire mi adtuk a fejünket, az teljes mértékben beigazolódott. Az, hogy talpon tudtunk maradni egy olyan helyzetben is, amikor a világ az kifordult a sarkából. Hogy okkal vagy ok nélkül, azt ne firtassuk. Azokkal a technológiákkal, anyagokkal, amik rendelkezésre állnak, és építeni szeretnénk újakat. Itt a Fuhrernek igazából az idézetét szoktuk mindig hozni, hogy egyben nem harcolni kell és nem megvédeni magunkat, hanem létre kell hozzunk egy újat, ami elavulttá fogja tenni a régit. És ehhez fejlesztettünk, igazából fény és kristály technológiák az a mi irányunk, és ebbe elkezdtünk mozgolódni, hogy hogyan tudjuk ezeket az ősi hagyományokat egy modern köntösben visszahozni, úgy, hogy közben segítjük az embereknek a fejlődését. Ha egy mai tinédzser megkérdezné tőlem, hogy mi a szakralitás, akkor visszakérdezném, hogy neked az életedben mi a szent. Mit tekintesz szentnek? A szüleidet, a tanári példaképedet, a kedvenc témádat, amelyiket kutatnál? Vagy szentség alatt csak azt értenéd, amit megszokott módon a templomi környezetben hallasz? Én úgy gondolom, hogy a szentség az, amit szívünk szerint a legjobban kedvelünk, ami számunkra a legnagyobb örömet adja, és ezáltal az öröm által valahogy egy kicsit a belső békéhez és boldogsághoz közelíteni tudunk. Úgy gondolom, hogy a szentség az áthat minden létezést, minden létező teremtményt, és ennek a szentségnek a legfontosabb jellemzője az a nyugalom. A béke, a kiegyensúlyozottság, egyensúly, nyugalom, akár az örökké valóság is, hiszen ami szent, az számunkra időtálló és örök értékekkel felruházott tulajdonság, és a szentségben mi ezt a békességet, nyugalmat, az örök létet, ezt a kiegyensúlyozottságot látjuk meg.
és úgy gondolom minden ember számára megvan a saját maga szentsége, ahol ezeket a tulajdonságokat, ezeket a jelzőket ő megtalálja a saját életében. Mi mit van körülmire? Kérjünk magot, és akkor lesz körülmire. Köhögés ellen használják, hogyha a patikában gyerekeknek szoktak lenni, ez a szirop de patlogina, ez az. Mi is használjuk az életerő teában, mert az egy ilyen felső légúti fertőzéseket, tuladások. Arra jutottam, hogy amit mi pénznek használunk, az csak egy nagyon szűk szelete annak a lehetőségnek, amennyi mindenre használhatnánk a pénzt. Mert manapság a pénzhez negatív jelzőket kapcsolunk, de ezek a jelzők lehetnének más előjelűek is, hogyha sokkal szélesebben és tudatosabban alkalmaznánk az ebben rejlő lehetőségeket. Gondolok például a helyi pénzzel kapcsolatos videókra, felvételekre, megállapításokra. Tehát ennek van irodalom, és mindenki utána tud ennek nézni. Ahogy az előadásomban is említettem, a mai mezőgazdaságnak a fő gondja, problémája az, hogy túl gépiesített és túl mechanikus. Éppen azok a személyes kapcsolatok szakadnak el, amelyek a gazdálkodó és az anyaföld között létfontosságú ahhoz, hogy élőnek nevezzük az adott művelési ágat. Hogy melyik a helyes út, akkor én az arany középutat mondanám helyes útnak. Az arany középút számomra ebben az esetben azt jelenti, hogy nem elvetni a technika adottságait, viszont megfelelő helyen kezelni és megfelelő teret adni neki. Ugyanakkor a saját alkotói munkámat, személyes jelenlétemet azt gépek nélkül is tudjam kiterjeszteni arra a kertre, arra a tájra, ahol én jelen vagyok. Az a legnehezebb az egészben, hogy minden külső hatás ellenére járjuk azt az utat, amiről meg vagyunk győződve, hogy jó. Tehát minden hangszóróból az üvölt, hogy hülye vagy, de te meg tudod, hogy nem. És erre egyszer legyintesz. Második nap még mindig legyintesz, de már nem vagy annyira boldog és biztos benne. De amikor hónapok és mondjuk másfél év során is folyamatosan azt hallod, hogy hülye vagy, akkor néha elhiszed. De a lelked mélyén talán még akkor se. És ha ez a kérdés, hogy mi volt nehéz az elmúlt időszakban, akkor ez, hogy én tudom azt, hogy jó az, amit csinálunk. A világ nem a felé halad, hogy ezt a fajta tevékenységet és irányt támogassa, de ettől még jó. Egy mai fiatal itt most Erdélyországban hogy tudja ezt a fényt elősegíteni, hogy elő megjelenjen? Először is egy óriási felfedező útra kell indulni, amikor találkozik önmagával, önmaga szépségével és önmaga hibáival, és lerakja a keresztet, amit oly régóta cipel, és talán nemzedékek óta rajta van. És hogyha lerakja ezt a súlyt, akkor könnyebbé válik, és ha megtaláljuk, akkor ez a fénymag fénye kezd kivilágítani a világba. Úgy érzem, hogy egy keretrendszert mutatnak nekünk, ami a valóság, de a valóság a sokkal szélesebb ennél. És hogyha elég türelmesek vagyunk egymáshoz, önmagunkhoz, akkor felfedezhetjük azt a színes és széles valóságot, ami körbevesz minket. És ehhez alázat, türelem, szorgalom és jó sok jó indulat szükséges, hogy ezeket a lépéseket megtehessük. Én nagyon derülátó vagyok e vonatkozásban. Számos fiatalember tehetséges és sok esetben tehetős, anyagilag is tehetős fiatalember vág bele abba, hogy kezdjen el foglalkozni kerttel, kezdjen el foglalkozni gazdasággal, bármiféle teremtő, kézzelfogható munkával. És ez jó. Mert egy lovasi jász barátom mondta, hogy 100-ból 1 lesz, aki ebből él, de az felér 100-zal.
ebben a csodakertben én úgy érzem, hogy az emberi lélek is megszólítódik, és a lélek megérzi ezeken a helyeken, hogy több van annál, amit a két szemünk lát, és a szakralitást megérzi, ráhangolódik, és felismeri ezeken a csodálatos helyeken. Hogy tanultam meg ilyen szépen beszélni? Hát Déd nagyanyámtól igazából, mert nagyon sok mesét mondott, népesét régen, és szerintem sokat segített. Aztán nagyapám, aki egy legendás figura, ő meg megtanított, őriztük meg a nyelvünk gyönyörűségét. Aztán Géci Gábor, aki egy nagy tanítóm volt, és jó barátom, ő meg arra tanított meg, hogy ismerjem fel a nyelvünkben lévő csodát, és azt, hogy a magyar nyelv az egy mágus nyelv, varázsnyelv, és nem mindegy, hogy hogyan használjuk. Az élet értelme, a mi végű vagyunk a világon, én azt abban látom, hogy rendezni közös dolgainkat, ami itt nem is kevés, és miután rendeztük ezt, akkor békével, megnyugodva visszatérjünk abba a létállapotban, ahol összhang és harmónia van, a teremtés van, ahol a forrás van, ahol a jó Isten van. Minden embernek küldetése szerintem visszatérni a jó Istenhez, de ez mindaddig nem tud megvalósulni, amíg itt helyben a Földön meg nem élte, ki nem tapasztalta azokat a vágyakat, amelyek miatt leszületett.